A vesebetegség ma már nem csak hazánkban, világszerte is népbetegségnek számít. Márciusban Nyíregyházán is világnapon hívják fel a figyelmet a prevencióra és a kezelésre. A kezdeményezés több mint 10 évvel ezelőtt magyar ötlet alapján indult el. A vese egy sor bonyolult élettani folyamatban vesz részt. Elsődleges feladata a testfolyadékok egyensúlyban tartása. A káros anyagcsere termékeket, ásványi anyagokat kiszűri a vérből, majd a vizelettel eltávolítja a szervezetből. A vese szabályozza számos ásványi anyag, így a nátrium és kálium vérszintjét is. Hormonokat és vitaminokat is termel, ilyen például a vérnyomás szabályozásában résztvevő renin. Fontos szerepe van a vérnyomás szabályozásában, a vörös vérsejtek képzésében és az egészséges csontozat megőrzésében is. Ha a vese működése nem megfelelő, a salakanyagok és a felesleges folyadék felhalmozódik a szervezetben, ami akár életveszélyes állapot kialakulásához is vezethet. Nagyon sokféle vesebetegség van, velük típustól függően urológusok és nefrológusok is foglalkoznak, a daganatoknál pedig bevonhatnak onkológust is a kezelésbe. Az urológusok vele született fejlődési rendellenességekkel, gyulladásos és daganatos betegségekkel egyaránt találkoznak, de sokat foglalkoznak a szinte népbetegségnek számító vesekövességgel is. A nefrológusok alapvetően a vesekárosodásokkal, vese elégtelenségekkel foglalkoznak, azoknak is alapvetően két típusával, a krónikussal és a hevennyel. Napjainkban mind a fejlett, mind a fejlődő világban a krónikus vesebetegség legáltalánosabb oka, különösen idős betegeknél, a kettes típusú cukorbetegség és a magas vérnyomás, amelyek szív- és érrendszeri szövődmények kialakulására is hajlamosítanak. Ilyen például a koszorúér, agyi érbetegségek, perifériás artériás betegségek és szívelégtelenség. A krónikus vesebetegségek többsége gyakran éveken keresztül tünet és panaszmentes lehet, illetve az érintettek számára elviselhető tüneteket okoz, ezért nem ismerül fel bennük a veseműködési zavar gyanúja. Pedig már sokszor az olyan apró jelek is figyelmeztetők lehetnek, mint a szem alatti, körüli duzzanat, a vizenyős táskás bőr, vagy az arc felpüffedése, az úgynevezett pókhas kialakulása, illetve a bokák, csuklók, combok rendszeres bedagadása. Nem érdemes tehát megvárni, hogy a betegség olyan előre haladott stádiumba jusson, amikor a vese működése esetleg már leáll, szükségessé válik a dialízis vagy a vese átültetés. Két vendéget is köszönthetek a stúdióban, dr. Szegedi János főorvos úr, a Nyíregyházi Dialízis Centrum igazgató főorvosa, és Balkó István főorvos úr, a Dialízis Centrum főorvosa. Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket. Jó estét kívánok. Azt mondtuk tehát, hogy a vesebetegség már népbetegségnek számít. Hogyan alakul a betegek száma vagy aránya Magyarországon és egy kis nemzetközi kitekintésben? Nemzetközi felmérések szerint világszerte kb. 500 millió embert érint a vesebetegség. A lakosság 10-14%-a érintett. Hazai felmérések szerint a magyar viszonylatban 7-800 ezer vesebeteggel kell számolnunk. Jogosan felmerül a kérdés, hogy mitől van ennyi vesebeteg. Nagyon sok olyan betegség van, ami szerepet játszik a vesebetegségnek a kialakulásában. A vesebetegség, a veseelégtelenség járványszerűen nő. Ebben a növekedésben szerepet játszik több tényező, így a lakosság időskorban való eltolódása, a cukorbetegség, a magas vérnyomás, az elhízás, és még sok egyéb tényező. Mondhatjuk tehát, hogy alapvetően az életmódunkkal mi magunk idézzük elő ezt a betegséget? Egyértelműen a Vese Világnap nemzetközi együttműködése is arra törekszik, hogy a helyes életmóddal, megfelelő szervezéssel, szűrésekkel, felvilágosításokkal próbáljuk megelőzni a vesebetegséget, vagy korán felismerni és kezelni. Itt a Nyíregyházi Dialízis Centrumban hány beteget kezelnek? Van-e valamilyen tendencia, van-e valamilyen növekedés, vagy stagnál ezeknek a kezeléseknek? Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében 3 centrum működik, Kisvárdán, Mátészalkán és Nyíregyházán. A progresszív betegellátás döntő többségében Nyíregyházán valósul meg. Szabolcs megyében jelenleg
közel 400 beteget kezelünk, 78 beteg otthon kezeli magát a hasüri dialízissel, és sajnos azt kell mondani, hogy évről évre nő a betegek száma. Hogyan fejlődött az elmúlt évtizedekben a vesebetegek kezelése a technikában és módszerekben? Világviszonylatban a vesebetegek száma nő, így Szabolcs, mert Magyarországon, Szabolcs megyében is minden beteget el tudunk látni jelen pillanatban. Ami világon eljárás van, azt mi is meg tudjuk csinálni. Ennek megfelelően a hagyományos művese kezelés mellett az otthoni dialízis kezelést is biztosítani tudjuk, amikor a beteg saját magát kezeli, és egyre nagyobb számban kerül sor vese átültetésre is. A vese átültetések száma hogyan alakul itt a megyében? Mennyire gyakori ez? Gyakorlatilag a vese átültetések száma országos szinten nagyjából egy szinten mozog az elmúlt években. Egy enyhe növekedés észlelhető, olyan 300 körüli szám körül ingadozik évről évre. A élődonoros transzplantáció lenne az a lehetőség, amivel ezt a számot növelni lehetne. Ugye jelenleg nagyjából olyan 1000 beteg van veseváró, vesetranszplantációs várólistán országos szinten. Ezek a betegek ugye többnyire valamilyen okból balesetet szenvedett, vagy agyi vaszkuláris történés miatt agyhalál állapotába került, úgynevezett kadáver donorokból kaphatnak vesét. Ugye ezeknek a donoroknak a száma még úgy is, hogy ugye évekkel korábban csatlakoztunk az Eurotransplant hálózathoz, ezen donorok száma azért csökkenő tendenciát mutat, tehát az átültetések számát az élő donorok számával tudnánk növelni, akik hozzátartozók, érzelmi vagy genetikai családtagok, vagy bizonyos esetekben közvetlen jó barátok is lehetnek akár. Akiknek mennyi az esélye annak, aki váró listán van, hogy időben jut veséhez? Gyakorlatilag a sajnos, ugye, ahogy nő a Magyarországon a várólistán lévő betegek száma, egy kicsit az utóbbi időben nőtt inkább a várakozási idő, 3-5 év közöttire tehető. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében az elmúlt 2-3 évben növekvő tendenciáról számolhatunk be. A Nyíregyházi állomáson az elmúlt év során 10 átültetésre került sor, ebből egy élő donoros transzplantáció is történt, ahol egy édesanyja adta a veséjét a beteg gyermekének, illetve egy nagymama egy apukának tulajdonképpen, mert hogy ennek a apukának két kisgyermeke is van, és nyilván szükségük van az egészséges édesapára. Innen nézve azt gondolom, még nagyobb jelentőséget nyer a megelőzés, hiszen maga a betegség, illetve a kezelt betegség is jelentős életminőségromlást jelent, akinek pedig donorra van szüksége, annak az esélyei nem túl magasak. Hogyan hívják fel a figyelmet arra, hogy hogyan tudjuk megelőzni, vagy egyáltalán vannak-e kifejezett szűrések a vese állapotának mérésére? A Vesevilágnap szervezésével is azt szeretnénk elérni, hogy minél nagyobb mértékben próbáljuk megismertetni a lakossággal a vese működését, próbáljuk felhívni a figyelmet a megelőzésre és a szűrések fontosságára. Ismert tény, hogy vannak rizikótényezők, vannak olyan betegségek, amik szerepet játszanak a vesebetegség, veseelégtelenség kialakulásában. Ezeket a veszélyeztetett embereket kell időben felismernünk, és rendszeresen ellenőrizzük a vese működését. Jogosan felmerül, hogy ki a veszélyeztetett. Veszélyeztetett az, akinek magas vérnyomása van, aki cukorbeteg, aki elhízott, aki dohányzik, akinek a családjában valamilyen vesebetegség előfordult, az örökletes vesebetegségeknek a jelentősége is nagy, és vesebetegség szempontjából én azt hiszem, hogy el kell fogadnunk, hogy a veszélyeztetettek rendszeres szűrésével, a megelőzési programokkal sokat tudunk tenni a betegségnek a megelőzése érdekében.
Picit talán érdemes beszélni a diabétesről, a cukorbetegségről, hiszen ez egy kiemelt rizikótényező, ráadásul elég jól lehet mérni, szűrni, tehát ha arra biztatjuk az embereket, hogy rendszeresen mérjék a vércukorszintjüket, akkor már nagyon sokat tudunk tenni, akár a vesebetegség megelőzéséért is. Igen, a végstádiumú veseelégtelenség kialakulásában a legnagyobb arányban a népbetegségek, ezen belül is ugye a cukorbetegség és a hipertónia, a magas vérnyomás állnak vezető helyen. Ugye mind a kettőre jellemző, hogy számos tényező befolyásolja a kialakulásukat, részben genetikai hátterű, genetikai hajlam is befolyásolja, de nagyon sokat jelent az életmód. Ezért megfelelő életmóddal, egészséges életvitellel, táplálkozással megelőzhetőek lennének mindezek a népbetegségek, és közvetve ugye ennek következtében kialakuló vesebetegség. Tehát gyakorlatilag az első és legfontosabb lépés az egészséges életmód lenne, és nyilván nagyon fontosak a szűrővizsgálatok, hogy időben, megfelelő stádiumban tudjuk kiszűrni ezeket a betegeket, amikor még hatékonyabban a szövődmények kialakulása előtt tudjuk kezelni őket. Azt mondtuk, hogy a legtöbb beteg 65 év feletti, tehát inkább az idősebb korosztály az, aki érintett. De azért hívjuk fel a figyelmet arra, hogy vannak fiatal vesebetegek is. Tehát igazság szerint 8 alapszabályt, aranyszabályt fogalmaztunk meg a vesebetegségek megelőzésében. Az első aranyszabály, hogy mozogjunk, sokat legyünk fittek. Második, méressük rendszeresen a vércukrunkat. Harmadik, méressük a vérnyomásunkat. Negyedik, étkezünk egészségesen, ne legyünk túlsúlyosak. Ötödik, fogyasszunk elég megfelelő mennyiségű folyadékot, főleg vizet, ne dohányozunk. És egy nagyon fontos kérdés, hogy kerüljük a vén nélküli gyógyszereket, amelyek a vesére is hatnak, és nem utolsósorban azok a veszélyeztetettek, akiről szó volt, a cukorbetegek, az idősek, a magas vérnyomásúak, az elhízottak, rendszeresen ellenőriztessék a veséjüket, ahogy az előzőekben is beszéltünk, hogy a családban előforduló vesebetegség esetén a családszűrésnek a jelentősége is nagy. Az idős embereknek a problémája világviszonylatban komoly probléma. 600 millió idős ember él a Földön. Előrejelzések szerint néhány év múlva ez a szám megkétszereződik. Magyarországon jelen pillanatban minden tizedik lakos 70 év feletti, 2060-ra minden harmadik magyar lakos 60 vagy 65 év feletti lesz. Tehát ez alapvetően megszabja a lakosság körösszetételét. Időskorban megváltozik a vese működése, a vese összes funkciója, megváltozik a vesének a súlya, felére csökken, megváltozik a vese véráramlása, ez is a felére csökken, megváltozik a vese működése, tehát az idős ember veszélyeztetettebb sokkal a vesebetegség, veseelégtelenség vonatkozásában. Végeztek olyan felméréseket is, amikor megnézték, hogy a 65 és 74 év közötti korcsoportban férfiaknál minden 5-ből 1, nőknél minden 4 lakosból 1 vesebetegségben is szenved. Tehát idős embereknél, és a mindennapi gyakorlat is ezt mutatja, fokozottan figyelmet kell fordítani a vesebetegségnek az időben való felismerése, szűrésre. Ez azért is fontos, mert az idős ember multimorbid. Több betegségben szenved, ennek megfelelően befolyásolja az egyik betegség a másiknak a lefolyását. Ugyanakkor azt sem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy pont a multimorbiditás, a több betegség miatt egyre több gyógyszert szed az idős ember, és a gyógyszerek mellékhatása is hatványozottan jelentkeznek az időseknél. A mindennapi gyakorlatban is látjuk, hogy a nem tervezetten művese programba került betegek döntő többsége az időskorúak közül kerül ki. Ha már itt a sok gyógyszer használata felmerül, akkor ejtsünk arról is szót, hogy az egyéb szerhasználat. Ugye a dohányzást azt említettük, mint rizikófaktort, de például az alkohol, vagy a drogok, vagy a különböző szerek, amit mondjuk edzőtermekben alkalmaznak fiatal emberek, ezek okozhatnak-e vese problémát? Igen, okozhatnak.
részben a már főorvos úr által említett vény nélkül kapható, különösen fájdalom és gyulladás csökkentő gyógyszerek, és hát nagyon veszélyesek az interneten ismeretlen eredetű készítmények, amelyek hát mindenféle csoda hatással ugye vannak hirdetve, és nagyon sok ezek közül közvetve vagy közvetlenül a vese károsodást tudja eredményezni. Akár nagyon veszélyes, gyorsan, akár hirtelen is, igen, akár néhány dózis is súlyos veselégtelenség kialakulásához vezethet. Ugye meg kell említenünk a kábítószereket, amelyek szintén vesekárosodást okozhatnak, az egyéb ugye káros ártalmukon túl. És fontos azt is figyelembe venni, hogy bizonyos sportágakban, testépítésnél alkalmazott étrendkiegészítők túlzásba vitele, a túlzott fehérjebevitel szintén vesekárosító hatású lehet. Tehát nagyon fontos, hogy ismert forrásból bevizsgált készítményeket és a megfelelő előírt dózisban fogyasszunk. Egy-két percünk még van a nyíregyházi vesevilágnapi programról. Néhány szót ejtsünk. Nyíregyházán minden évben országosan is elismerésre méltő program alakul ki. Részben az újságokban megjelennek cikkek a vesebetegségről, a vese világnapjáról. Televízióban riportok hangzanak el, rádióban riportok hangzanak el, és március 14-én a Vese Világnapján a Korzó Üzletközpontban lakossági fórumra kerül sor. Ez azért nagyon fontos, mert a vesebetegség, veseelégtelenség kialakulásában a cukorbetegség mellett a magas vérnyomás, az elhízás komoly szerepet játszik. Gyakorlatilag az időskorúakról volt szó, a hipertónia népbetegség. Magyarországon 3,5 millió magas vérnyomásos ember él. Szabolcs megyében 169 ezer magas vérnyomásos embert ismerünk. A magas vérnyomás és a vese kapcsolata összetett, ok-okozati összefüggés. A hipertónia vesebetegséget okozhat, a vesebetegség hipertóniát okozhat. A dialízist indokló betegségek között minden ötödik esetben a magas vérnyomás szerepel, és egy nagyon komoly probléma az elhízás kérdése is. Nemzetközi felmérések szerint Amerika, Mexikó és Új-Zéland után Magyarország a negyedik helyen áll az elhízásban. A lakosság 65%-a túlsúlyos vagy elhízott. Elhízottak között lényegesen gyakoribb a magas vérnyomás, a cukorbetegség és a vesebetegség is ennek megfelelően. El kell fogadni azt, hogy ami felmérés is kimutatta, túlsúlyosok és elhízottak között 2-7-szer gyakrabban fordul elő vesebetegség, mint a normál testsúlyúaknál. Akkor van mire felhívni a figyelmet március 14-én. Hát mindenképpen szeretnénk, hogy a lakosság megismerje a vese problémákat, vegyen részt a megelőzési programban, aktívan vegyen részt a szűrésekben, hogy időben ismerjék fel a vesebetegségét, kezelni tudjuk, és minél később kerüljön sor esetleg a vesepotló dialízis kezelésekre. Szabolcs megyében a három dialízis központban közel 400 beteget kezelünk, ezek krónikus programban kezelt betegek. Gyakorlatilag emellett 78 beteg otthon végzi a kezelést a hasüri dialízissel. Magyarországon éves viszonylatban több mint 10 000 embernél kerül sor vesepotló kezelésre, dialízisre, ebben benne vannak az akut veseelégtelen betegek is. 6,5 000 körül van a krónikus programban kezelt betegek száma. Tehát Szabolcs megyében lehetőség van minden indokolt esetben a vesepotló kezelés elvégzésére, és ahogy Balku főorvos részéről is elhangzott, minden alkalmas beteget vese transzplantációs programba tudunk venni. Dr. Szegedi János, Dr. Balkó István, köszönjük, hogy befáradtak a stúdióba.